az ügy. De azt el tudom mondani, hogy vannak olyan esetek, amikor úgy találkozunk étrendkiegészítőkkel, hogy ugyanaz az összetétel jelenik meg más csomagolásban. Tehát világos. Újra van 30 nap. Újra indul az egész eljárás. Öné a szó, de hogyha ha nekem megenged, én szeretnék idézni valamit, ha megengedi, de hogyha azt gondolom, most azon el akarja mondani, akkor hallgatom önt. Hát én azt gondolom, hogy érdemes, mert ugye a főorvos asszony és az ANTS a határozataiban erre hivatkozik, tehát mégiscsak ezt használják. Bocsásson meg, hiába hivatkozik arra, ők a hatóság. Ezt én értem, de erre hivatkoznak, hogy azt haladja meg. Nem csak. De nem többek csak. Között erre, ez az egyik legfőbb adó. Hát már engedje meg, hogy elmondjam. Parancsolj. Tehát erre hivatkoznak, az imént is erre hivatkozott a főorvosasszony, ami nem korlátozás, hanem azt mutatja, hogy biztonságosak a készítmények. Egy pillanat. Megkérdeztem, hogy az E-vitaminnal mi a baj, nem válaszolt. Itt van a hivatalos kiadvány, az E-vitamin nem halmozódik fel. Milyen mennyiségben okozhat az E-vitamin kárt? Azt is meg lehetne kérdezni. Megy itt a csúsztatás. Az E-vitamin, ha kárt okoz, akkor az ezáltal a bizottság által javasolt legfelső szint több mint 15-szörösénél okoz kárt, és a kár fejfájás. Doktor úr, engedje meg nekem, jó, mert nagyon kevés időnk marad, de ezt muszáj megkérdezem öntől, hogy az ANTS nem elég jó a fehér hatóság ellen, fehér könyvben szereplő hatóság ellen. Itt van a Magyar Köztársaság legfelsőbb bíróságának egy ítéleti indoklása. Igen. Ugye önök elvesztettek egy pert a fővárosi bíróságon. Ez így történt. Felülvizsgálatot kértek, azt is elvesztették. 2008 április 4-én, április 2-án elnézést kérem. Azt mondja, a fővárosi bíróság rámutatott arra, mondja a legfelsőbb bíróság, hogy az OET a felperési termékek fogyasztók egészségét veszélyeztető hatását a szakértői csoportok által kialakított legfelső tolerálható biztonsági szintre, erről beszélt az előbb Molnár alapozta. Ez szerint meghatározható az a maximális vitamin, illetve ásványanyag mennyiség, mely hosszú távon rendszeres fogyasztás mellett sem okoz egészségkárosodást. Pontosan. Az étrend kiegészítők napi adagjában ezt a biztonságos legfelső szintet kell figyelembe venni, amelyből le kell vonni a normál, stb. Az ítélet indoklása rögzíti, hogy a vitaminok, ásványanyagok felnőttek számára ajánlott napi beviteli referenciaértékét a Magyar Élelmiszer Könyv 1/1990/495 számú előírása tartalmazza, amelyet az egy blabla alkalmazni kell az étrendkiegészítők esetében. Így van. Ezeket tudom. De ez az ítélet indoklása, amely önök elvesztették. Ez igaz, de hát akkor folytassuk egy kicsit a gondolatmenetet. Nem nagyon tudjuk már, mert dehogy nem tudjuk. Hát ez ellen én perújítást nyújtottam be. Perújítás. Így van. Így van. Hol? Így van. Hát a megfelelő bíróságon. Melyiken? Fővárosi bíróságon. Fővárosi bíróságon. Azt kérik, hogy az egészet kezdjék előről. Persze, perdöntő bizonyítékok vannak. Van ennek halasztó hatálya? Természetesen. Mert az ANTS azt mondja, hogy ők hatóság, és nekik van joguk arra, hogy az önök termékével szemben eljárjanak. Nézze, én meg azt mondom, amit a jogászok mondanak, hogy az ANTS... természetesen azok a jogászok, akik engem képviselnek, hogy az ANTS eljárása olyan súlyosan jogsértő, hogy arra példa az utóbbi néhány évtizedben még nem volt Magyarországon. Ezt mondják az én jogászaim, meglehetősen felkészült emberek. Elhiszem, öné a szó. Az ANTS feladata a lakosság egészségének védelme. Így van. Ez érdekben mindent megtehet, hogy egészségkárosodás ne következhessen be. Így van. A határozatot, amit kiadtunk, azonnal végrehajtandónak mondta ki a kistérségi tiszti főorvos. Ez azt jelenti, hogy nincs a végrehajtásnak halasztó hatálya, azonnal végrehajtandó. Ez nem igaz, a közigazgatási eljárásról szóló törvény szerint nem igaz. Ön is mond két mondatot, és utána felfüggesztjük, igen? Az ANTS-ről szóló 1991. évi 11-es törvény kimondja, hogy mindent és azonnal megtehet az ANTS, hogy a lakosság, a fogyasztó egészsége ne károsodjék. Így van? Rendben, önék 2 mondatot. Rendben van. Ha megengedi. Akkor én azt mondom, hogy van egy szerencsés dolog, én egyetértek az ANTS céljaival, meg kell védeni a fogyasztók egészségét. Róna Kálmán professzor írása segít megvédeni a fogyasztók egészségét. Már csak a bíróság fog segíteni. Nem! De ön mondta. Nem! Itt van. A mérgezések közel 80%-át gyógyszerek okozzák. De ez egy gyógyszerek, nem, ez ide tartozik. Az ANTS meg akarja védeni a fogyasztók egészségét, akkor mutatok valamit. Ettől az egy doboztól meg lehet halni. Valamilyen típusú aspirin van benne. Igen, ettől egy doboztól meg lehet halni. Egy gyermeknek
6 tabletta a halálos adaga. Én azt gondolom, hogy a vitatott A-vitaminból, szívesen csinálunk. A vitatott A-vitaminból 800 tabletta okozza azt, hogy kirepedezik valakinek a szája. Sok hűhó semmiért. Hát ez nem biztos semmi, sok hűhó valamiért. De, sok hűhó semmiért. Ezek biztonságos készítmények. Várjuk önöket máskor is. Köszönöm szépen.